Kedves te! Hosszú ideig hittem, hogy elérhetlek. Rólad szóltak az álmok, mint a koldus deák éneke, hogy közös földünkbe válj majd a kissé tompa rézeke, hogy kéz a kézben csörtetünk majd a paplantól a bölcs papig. Oly csodás volt minden, egész hétfő este fél hatig. Éjjel érkeztem, te fáradt, kivénhet angyal, s te leléptél egy pipotja gyepgyúró varangyal. Majd Jack és Jim boldogít, még elemészt a bánat, ha ennyire szeretnéd, cserélj vele nyálat. Te szerető közvegye, rútbújkák bőzvegye, pöszméték szöszmösze, te böszmete. Suttogja ő a szép szavakat, a békaszülő gyereke, pölöhogy brekeke, brekeke. A semmi ágán ül szíve, kis teste hangtalanul vacog, forró, forró betonon hasalok. Mint Dante a polka pokolban, zörej egy szakad szokolban, mint a Berglőz tanonc a Rambó étlen szomja Szevasztopolban. Így vagyok én magam alatt. Nem bírok elszakadni tőled, mély nyomot hagyott lelkemen a lábad, s most számra veszem tisztelt őségedet, mindenek előtt az anyádat. Az anyádat, hallod? A szeretet már pedig ilyen, kilép a ködből, mint nagymama a farkasból, mint bogár mintás. Bikabér a bagoly mintás talpasból. Csak azt az egy mondatot böknéd ki, mit kértem, hogy szomorú szamuráj, harcolj értem. Az egész olyan, mint dinoszaur találni egy kiégett bazaltban, vagy egy száz szénára lenni a kötőtű kazalban. Véges, végtelenül bonyolult. Köhög a szerelemtől, mint Hugh Hefner a csoki nyuszin, Robi tuszin. Elfog, mert elfoghat egy intenzív érzés, mint bázisugró Fleminget az önkéntes orvérzés. Olyan az egész, mint Krokettnek a kritika, a masztifnak a mimika, mint antistilisztikusnak a logisztika misztika, csak masszag, a kérdések falhoz basznak, na-na, csúnya szó sípolás. Don Quixote versus a szélmalom 0-1. Földbe láncolt vág vagyunk távol az almától, messze van a drága, mint a Pluto, Mr. Plato, bele kéne törődnöd. Most idejön az a hajóutánúszós klisé. Ó, kedves! Te állnak a napok, és egyre csak arra tudok gondolni, hogyha most itt feküdnél előttem a boncasztalon, kitépném a szívedet, és elszaladnék vele. Hisz talán csak így lehetne az enyém. Te meg csak így feküdnél, varástalanul. Végre nem te lennél a pontot kisatírozó vessző, a rosszul megírt mondatok végén. Tudod, még örülnék is neki, hogy hulla vagy. Hogy ugyanolyan halandó vagy, mint bárki más. Hisz az én szívem sokat csatan volt, de már okul és tanul, aki halandó, csak halandót szerethet halhatatlanul.